Sziasztok! Én Kis Koki vagyok, és most Skype-ülésén 3 fogok játszani. Ez lesz a Skype-ülésén, azt hiszem 9. vagy 8. része. Vagy 10. nem tudom pontosan, én most már ezeket nem tudom megérzni. Annyi felfordulás van itt a fejembe. Na nézzük, itt vagyunk. És előbb volt ilyen Sky, ilyen happy cucc. Akkor nem tudtam elindítani, van baj volt a géppel, ilyesmi. Én nem csináltam semmit, nem is öltem, semmit sem csináltam. Na, nézzük meg. Meg is kaptam ezret. Az állítás és egy csúsztatás van egy kis történetfelütéssel össze is másolva. Mégis nem egyetlen azt mondja, Ott van az anyam, itt meg a vasszipő. Nem tudja, hát... Itt kell valami az adok, na, fúj. Na, itt, ezt tudom, hogy mi, ez a másik részben már volt ilyen. Ez ma, tudjátok, hogy mi ez? Ez a gyémántású. Hogyha megnéztétek az előző részt, itt lesz fent egy gyémánt balta, bocsánat, nem másolt. Igen, itt van, ott van, gyere, megszakítsétek. Nem tudom, hogy mennyire jobb a kőkarnál. Próbáljuk, szereztem már szerencsére XP pontit, azt egy csomót. Lesz más is, más ez ilyen leges. És jó az lesz, csak gyorsan berakjuk, látjátok kétszer, és még van nézd meg kettő. Kétszer 60, utána most köves szart, de azért ez magától. Szélet. Viszont tudom, hogy itt van itt lesz. Tudom, hogy ennek terén van, ugyan portál föl, de most fogok. Jó vagyok így csangak, most én annak hiszem, hogy föl is kéne elnézni. Azért csangak vagyok ott. Azért nagyon kevés érzem volt. Most tudom, az egyiket, annak is. Jó, hát akkor jöttünk. Ezt gyertek, megöljük, aztán jó. Na, ez... Aztán nem fogjuk nekem kapcsolni. Szeretnék kérdezni, nézzük valamit, hogy hol van itt enchant. Nézd meg, egy csomó embernek enchant volt, szutta van, én meg csak egy pörszerbe rakálok, mert igaz, hogy igaz. Most menjünk, de meg úgy Space-et hát tembe, maghatod. Annyi volt el. Esó. Menjünk. Jancsi, lesz egy jelentő. Jani a kemény. Jancsi a kemény. Ne. Creeper, 1998. Na, mindegy. 114-et kapok. Na jó. Tehát ez sem is tudom, hogy itt milyen pénzeket nem tudom. Nekem volt itt olyan, nem is tudom, annak hogy most elolcsam meg, igen, háttérzaj, tesó. Ne jegyetek meg. Csak egy stíles motorfűrész egy rohangál. Jani a kemény, és itt is egy patinál.
mi volt? Ilyen erősítő van. Köszi, azért ezt már nem kapsz tőlem több pénzt. Inkább leugrok. Hehe, szia! Nem ugrottam. Nem ad érte pénzt rálé. Az enchantoló table, ezt nem tudom, hogy hol van. Enchantot kérek. Ott van, viszont nincs. Nem már. Jó mese. Amikor a magolókát kihúzott, ott állni meg a készítője elé. De a tiédben nincs benne, mert Hova katotálom? és mivel ő meghalt, ezzel még minden Jó, az Android. Hát az Android a telefon. Nem tudom. Mi? Nem tudom. Android, nem tudom. Csé, beszélünk, ha-hó. Na jössz, ha-hó. Nem tudok menni, Skype, mit tudom, mi. Nem tudom. Lépjál vissza nekem. Honnan? Nem tudom. Oké, de nem beszélünk? Na, nem tudom. Ki a tudom menni? Nem tudom, mondom. Hát gyere ide, bassz meg, te rohadtál! Én nem. Tegnap beszéltél vele, kisfiam. Nem is tudod, kikkel beszélsz? Nem beszéltem, mert szor a mikrofon. Hát írogattál, bazd meg! Ki ez a csicska gyerek, te fasz? Mi ez, Kornél? Azaz május 7-től 17-ig a Skandinávioktól szerveljük Srácok, itt a 12-es. Ki a köszönöm? ki a tököm ez? Mi van ott? Itt a csók. Itt a csók. Csompi-csompikál. Hoppáli, teszi el. Előtte nem voltam se szkínen, se nem tudom milyen Pitke bácsinak hasonló. Szimpatizáltam kereszténydemokrata értékrendben, tehát az tény, hogyha lett volna akkoriban a 90-es években olyan keresztény szocialista párt, amely számomra elfogadható és tényleg baloldali, de keresztény gyökereken van, akkor én azzal... Tehát az osztálytárs szerint az hatalomból állva, hogy csúton is Nem, azt tetszik, hogy én többes számban, hogy névtelen nyilatkozó, hogy nagyon mások. Kuka, egy másik videót bekapcsoltam. Nagyon nézzük a lapja. Másik, ilyet bekapcsoltam. Sziasztok, én Messze vagyok. És ez a külön... Ilyen neked valaki abban benne, ki csak törölni, kisfiam. Kitöröltem. És most gyertek, Kuka, egy jó képet. 2 MTZ-80. Meg lehet baszni. Ezt töröljük le innen, jó? Nem tudom, ki ez a gyerek. Nem is kell. Nem adom. Jó, de... Ez az. Koko, hogy kell kitörölni? SZDSZ teljes messzélességű televízió